Mi van, mit akarsz? Hello, baszd meg! Érted jöttem, te kis köcsög? Megöllek. Mi van, beszólsz? Köcsög korha fejű, leharapom a fejedet. Tudod miért jöttem én? Hogy megöljelek? Meg kiraboljalak, meg a szokásos. Miről beszélsz? Amit az ilyen kis kocsugokkal szoktam csinálni, baszd meg. Mert mit te vagy? Tudod, nézzél már magadra. Csiperke. Te rohadt kis laskagomba, baszd meg. Vagy tőgyrákos, baszd meg. Tapadó gomba. Na takarodjál innen! Te nézd be, akinek szólsz be, baszd meg. Házaddal gyúrok, magadnál vagy, te öcsém. Nem érdekel. Az ilyen, mint te vagy, baszd meg. 3 fogamra se elég. Meg az bazd meg, kurva anyád. Várja, úgy kapom én az agyadat, baszd meg. Véged lesz. Na takarodj innen. Halló, én meg ingemet elszakítottam. Megyek cserélni, bazd meg. Visszahozom az egész krút, baszd meg. Meg az, amíg búcsúzol, leszarom a házad. Jó, hát kis köcsög, behalok, baszd meg. Gyerünk, mikrofonnál, stepesz ki, nyomja a keverőpultot. Igen, későzni, gyerünk. Hölgyeim és uraim, berakom a legnagyobb slágert, örökzöld slágert. Készüljetek, nyomorékok. Nem állnak jól a szemeim. Figyelem, jön az Alphaville, Forever Young. Örökzöld sláger, a kedvencem, de szeretem én. Ő mi a fasz van? Kus legyen. Mi van, öcsém, mit csinálsz? Fasz meg, te is beléptél a High Life-ba, öcsém. Igen, befizettem belépti díjat. Mindenki az E-klubba, öcsém, az a spic. De jó, baszd meg. No, Mit keresel? Baszd meg, átvertél engem, te rohadt szemét. Én többet fizettem belépő díjnak. Ezt megkapjátok, köcsögök. És kaptál anyagot, vagy nem kaptál anyagot? Mert ez itt a kérdés.